Erre szaladt a fiatal úr. 10-es méretű cipő nyomok. 10-es? Nekem 12-es van. Erre nem látom a cipőnyomokat. Idáig... Aha, megvan. So, what you gonna do? You can't put me behind bars. I'm still a kid and only done it once. Just let me off with a warning, will ya? Szia Judit, jó reggelt! Pénzbírsággal sújtjuk, büntető cédulát állítunk ki. You are being fined $100 for the violation that you have committed. $100. Are you crazy? I don't work. How am I supposed to pay for this? Failing to pay may result in serious consequences for your guardians. Ellenséget That's an csináltam. uncool move you pulled right here. I'll make sure everyone in the hood knows your score. Aha, őt lehet, hogy jobb lett volna csak figyelmeztetni. Kicsit barátságosabb formát kell felvegyek, mert azért ez se jó, hogyha mindenkit megbüntetek, úgy látom. Mi újság van, Judit, hogy vagy? A hétfő reggeli Garfridánk. Szia Tipcsi, jó reggelt! Hétfő. Hát kiválóan. Ezt a szót kerested én szerintem. Kiválóan. Segítek. Értesítés. Ha rajta kaplak titeket, drogosokat, hogy zselét vagy üveggolyót mosogattok, csak úgy kifizettettem veletek a tönkretett alkatrészeket. Ez mi volt? Dad, what does eviction mean? And who's a debt collector? Why can't I open the door for him? Dad, tell me the truth. Are we poor? Dad? A másikat választottam, és legközelebb, mikor erre jártam, voltak rólam pozitív graffitik. Aha. Are we going to be okay? Akkor rólam negatívak lesznek. Snoozers, sleeping pills for kids. Just one pill can guarantee 5 Nem baj, most már ez hours volt a apiece. döntés. Nap time just became your decision. Tényleg jó, csak ez a fránya hétfő. Elmúlik ez is, Judit. I'm tired. Because you deserve a peace of mind too. Evening, officer. Jó napot, uram. Ja, fejlődtünk, várjatok, azt ki kéne osztani. Képességpontok, kaptunk egy képességpontot, kirakom ezt. Sikeres az ellenséggel összekapcsolódó ütés, újra tölti az összes viselt fegyvert. Nem mondod. Erősebb lökés hullám. Ja nem, dehogy is, ezt kell nézni, rosszat néztem. Szóval, fokozott térkép. Jelölő az értékes tárgyak vagy adatok helyét a térképen, 30%-kal több tapasztalati pontot szerezhetsz. Hát ez persze, hogy kell. Azonnal. Azt mondja. Szolgálj és védj. Hoppá, és ilyenkor már feljelöl mindent akkor? Innentől kezdve a bírságokat, mindent? Úgy látom, hogy ez az. Ó, hát ez na... aha, parkolóra nincsen befizetve, figyeld. Szabálysértés. Lejárt a parkolókártya. Csak szólok. Na, így már mindjárt másabb a szituáció. Lopott jármű. Micsoda? Ugyan már. Ja, a lopott jármű az a küldetésem része. Menjünk oda akkor.
Jöhet a zene mindjárt. Na, mehet a kis tütüke. Evening officer. Látom a nyomokat. Belementek a falba. Cipőnyomok egy falhoz vezetnek, egy rejtett bejárat lehetősége. Nyilvánvalóan. Secret azt mondja, aktiválja a csatlakoztatott eszközt. Tanulj meg lőni, Proven. Rendesen telepumpáltak a fiúk. Ezt azért vigyük el. Itt más izé nem volt bizonyíték. Látom, nagyon más nincs. Oké, mehetünk. Ezt a benzines kannát elvisszük. Valahol itt még voltak, nem? Bűnügyi bizonyíték. Ez a dobálózás, ez nekem nagyon nem megy még. Fatal error, remek. Sok ilyen lesz? Majd, remélem nem. Unreal Engine-es fatal error történt, már indítom is újra a gémet. Folytatás, hát remélem, hogy itt mentett előtte. Jó, szerencsére mentett. Meg az a szerencse. Kemények azért a fiúk. Itt van valami. Üreges hang regisztrálva rejtett bejárat lehetősége. Aha, és ezt be lehet ütni?
Beám. Tessék. Megtaláltuk a következő bizonyítékokat. De nem már, ez most miért adja be? Miért crashel itt ki a játék? Azért ez így nem lesz jó. Oké, megoldásokat várjuk szeretettel, hogy mi a baj. Bár a játék egyébként jól fut, semmi problémája nincsen, ezért nem értem, hogy mi a gond. Tehát már másodjára crashelt be. Ki kell kapcsolni valamit, vagy mi a szar? Lehet, hogy ezért lekorlátozom, srácok, a... Videó nincsen benne? Játékmenet, videó, látómező, V-szinkron, az nem kell. Ja, lehet, hogy lekorlátozom 30-ra az FPS-t, nem tudom mi a baja. Lekorlátozom az FPS-t. Hát nem biztos, hogy jó ötlet lekorlátozni, olyan fura. Na, most már remélem, hogy még egyszer nem akad ki, mert azért jó lenne haladni. Oké. Az előbb itt akadt ki valahol a játék ezen a részen. Egyébként, hogy ez valakinek van ötlete, hogy mitől lehet a Unreal Engine crash, az nyugodtan írja, mert akkor csinálunk pár beállítást. Ez mi a szar volt? Az OCP láda az mit ad? Oké, összeszedtem mindent szerintem. Nagy vonalakba, úgyhogy mehetünk tovább amúgy. Benzines kanált most nem viszek dobásra, mert az mindig befélelem. Itt a kulcs, nem?
Várjátok, itt meg kell, hogy legyen a jelszó megint ehhez a széfhez. Biztos vagyok benne. Mert ez így általában, hogyha nincs mérnöki izém, akkor mindig itt szokott lenni valahol. Életerőszint 2. Hát lehet, hogy itt most nem lesz kivételesen semmi info. Itt van az XUX. Van a földszinten? Oké, már megyek is érte, köszi. Azért mondom, valaminek kell lennie. De várjál, az utólag jelenik meg, amikor már a széfhez idejöttem, vagy az korábban is elérhető? Na mindjárt megkeresem a földszinten a kódot, várjatok. Földszinten a kód. Benézek az irodában még 66-szor. Ó, bazzeg, oda néz. Már meg is van. Azt a... Legyen meg a skill hozzá. Ja, igazából tényleg érdemes mindent átnézni ezzel a robotgerusenszal. Ezzel a nézéssel. Célzó mód. Hamis pénz, ott is vagyunk. Nice. Korábban is elérhető, csak legyen meg az ki hozzá. Igen, végül is, ja. Mérnöki szint. Hát majdnem itt maradt a lényeg. Haló. Majdnem itt maradt a lényeg. Az éna. Ezt elég hamar végig lehet darálni. Hogy látom. Panaszkodtak crashre, ezt találtam. Unlocked FPS is crash. Akkor jól gondoltam, hogy lekorlátozom az FPS zsír. Jó lesz 60 FPS-sel is, mert igazából ehhez a story gamehez nem kell több a 60 FPS-nél. Ó, de szép az autó. Köszi amúgy az infót, Irengát, köszönöm szépen. I can't believe you've actually done it! Do you think I could take that car back to the owner and say I'm sorry? Maybe she won't press charges. This car is now in police custody. Oh, please, I could really use a helping hand right now. Otherwise, I'm back in juvie. Proceeding to secure the perimeter. Keys are in the ignition. Thank you so much! I promise I won't mess this up. Jó, ezt most elengedjük, ezt a kölyköt. Csak már nagyon jó fej gyerek vagyok. Oké, a lopott jármű az megvan, mehetünk tovább. Nézzük, hogy mik vannak még, azt mondja célok. Szolgálja és védj, még 4 büntető cédulát ki kéne osztani, mielőtt tovább megyünk, én ezt gyorsan megcsinálom. Ja, hogy azt így fel is jelöli nekünk, hát ez kiváló. Elég zorall a hely.
Jól sikerült nekik ábrázolni egyébként ezt a Detroitot ebbe a játékba. Oh, really, man? You're my best friend. I love you. You really mean that? Oh, man, you're the best, I swear. Elvileg itt van valahol bűncselekmény, nem? Ó, igen, az ivás. Szabálysértés. Uram. Public drinking is against the law. Public? Well, this is my private sofa. I've dragged it all the way from the junkyard. Értem, mire gondolsz, figyelmeztetés. Nem hiszem, adj neki. You need to obey the law. Like it's for you to decide. My place, my law. Sense of entitlement has a negative impact on the ones around you. I think I can live with that. Bűnügyi bizonyíték 25. Várjál már. És itt még mindig van valami? Itt már más elvileg nincs. Ó, dehogy nincs, oda néz. Uraim, mit rejtegettek itt? Oké, mehetünk tovább. Ja, ez meg a főküldetés. Jó, menjünk, csináljuk ezt, mert ez a főküldetéshez tartozik. Ha már itt vagyok. Oh, shit! It's that metal freak! You need to be taught some manners. I'm gonna kill you! He's coming! Rohadt nagyokat sebez az ágyú. Páncéltörő golyóval. Az az igazság. Pillanatok alatt lenyeste rólam a páncélt amúgy. Próbáljunk egy ilyen fegyvert. Kíváncsiságból most. Oké, ezt hagyjuk, ezt a fegyvert, ez jobb. Ezek a hétköznapi civil fegyverek nem a legjobbak. Ó, baszd meg! Terminátor.
Ez a robotzsaru. Nincs semmiféle terminátor, elfogyott, nem is volt. A rohadt életbe. Meghibásodott a célzórendszer. Oké, itt valahol van egy safe kombináció ismét. Lehet menni erre. Hát ezt a szépet, ezt nem fogom most kinyitni. Ezért max visszajövök, hogyha tudok. Ja, visszajövünk ezért a szépért. Nem tetszik ez nekem nagyon. Nincs hílem. Máshol nem lehet átmenni. Azt a kurva! Itt vagytok, haló? Valamiért a Twitch nyomta a feltöltésemet már megint. Mostában nagyon sokat szerakodik a Twitch nálam. Ez is mi volt megint amúgy? Elnézést, srácok, itt vagyok, bocsánat. Újra kellett indítanom Írtátok, hogy izé van, írtátok, hogy áll a kép, megnéztem, és a feltöltés 1 kbit/szek volt, és akkor itt írta is az OBS, hogy újra csatlakozás. Nem tudom, hogy ez mi volt, pedig a internetem az nagyon jó, stabil. Nem tudom, miért csinálják ezt amúgy velem. Amióta megcsinálták nálam ezt a bannos sztorit, azóta valamiért nagyon sokszor megállítják az adást, meg ilyen hülyeségeket csinálnak, és nem tudom, hogy miért. De írni fogok majd az amerikai supportnak, hogy nézzenek utána, vagy nem tudom, mert ez így nem jó. Szerintem felveszem elő a kapcsolatot, mert valami nem stimmel ezzel kapcsolatban nekem. Kérdezzék már meg a magyar oldali urat vagy hölgyet, hogy miért van ez. Majd adás után írok a supportnak egy levelet. De nem akarom, hogy a adásnak a minősége romoljon számotokra.
ezek miatt, a dolgok miatt. Erre mi van? Are you the police informant? Do you know where I can find Nekem nagyon tetszik, Sassa, jó játék. Oh man, all great questions, but could you untie me first? Nekem gyerekkori kedvencem volt a Robot Zero filmben, és én amikor a demót először megláttam, vagy hát én nyomon követtem ezt a játékot már régóta, hogy jön. Azt, amikor a demót megláttam, akkor azt le is toltuk, és mondtam, hogy én azt meg is veszem. Azt mondom, nem tudom, hogyan szoktál dolgozni, de ez ilyen típusú információkat nem adják ingyen. Az önök állampolgári kötelesség, hogy segítsenek. Mit ér neked a szabadságod? És mi dolgozom ingyen. It is a privilege and a merit for civilians to assist the police in capturing wanted fugitives. Well said. What can I say? I'm a sucker when it comes to helping the cops. So, Aha, jó, seems jó, that nagyon the jó. new guy saw the punks attack on the TV station and decided to meet with Soot on their turf. The meeting is supposed to take place tonight during Soot's concert. Concert? I know. I'm not really a fan of his music myself. But that's not what those shows are really about. Why don't we, get out of here, huh? Még nem megyünk el innen, várjatok, még maradunk. Csaba azt mondja, új videókártya vásárláson gondolkozom. Véleményt szeretnék kérni a kártya, amit kinéztem, Sapphire Plus RX 6600 8 GB. They call me Pickles. i5 magos. Nem tudom, milyen árkategóriában van a RX 6600-as, de hogy hasonló árkategóriába kapsz esetleg 7-es szériába RX 7000-esből, akkor inkább azt javasolnám, de tényleg azban nem tudom, milyen árkategóriában mozog ez. So you are an opportunist. Hey, I prefer street entrepreneur. You know what they say, a good business is where you find it. 92 000 forint, aha. És a 7-es szériából nem nézegetted, hogy mennyiért lennének izék hasonló árkategóriába? Bár elvileg most mivel van ez az új driver már, ez a... amit én is használok az AMD-hez, ezzel ugye el lehet érni frame generation-nel dupla annyi FPS-t. Igazából a 6000-es széria is jó. Csak ugye azért érdemes, mert ez egy elég jó áttörés volt a 7-es széria az AMD-nél. Körül kellene nézni még, mert kell egy szép kombináció nekem. Valahol. Hol a szép kombináció? Lehet, hogy feljebb lesz egyel. Sőt, valószínűleg igen. Jövök erre. Vissza lehet jönni ebbe a házba? Ja, vissza, hát jó van. Keresem. Ugye itt valahol kell lennie. Hoppá, itt még találtam bűnügyi bizonyítékot. Helyes. Megérte visszajönni. RX 7600-es
20 000 forinttal drágább, 7600-es. Nézzel, Csaba, nézzel a YouTube-on összehasonlító videókat, meg hogy mit hoz, és akkor az alapján döntsél, de javaslom a 7-es, de tényleg nézzél, mindenképpen a YouTube-on érdemes nézegetni ilyen összehasonlító videókat, meg FPS teszteket játékokba, mit tudom én, tudod, hogy kiderüljön tényleg, hogy számodra melyik lenne a jó. Meg érdemes felkeresni olyan oldalt a Google-ba, igazából én nem tudok oldalcímet mondani, de a Google-ba szoktam beírni, hogy várjál, hogy is, van olyan oldal, hogy a processzorod elége lesz kihajtani az adott videókártyát. Botlenek, beírod a Google-ba, hogy botlenek kalkulátor, és akkor oda bead egy oldalt, és be tudod írni a gépeidnek, a géped alkatrészeit, processzor, videókártya, és az kiszámolja neked, hogy kihajtja-e az adott videókártyát, meg hogy hány százalékos a botlenek, és hogy miből ered CPU-ból, GPU-ból. Azt ugye érdemes még egyébként. Itt is van még bizonyíték. A WC környékén van, azt mondod, de én nem találom. De itt van. Megvan, köszi. Oké, mehetünk. Bocsi, hogy húzom az időt. Na, ki van maxolva, akkor ez is. Ja, úgyhogy ez segít. Oké, mehetünk. Én is sokat keresgéltem ezeket. Ja, hát igazából nem annyira nehéz, meg ugye most 1-2 percet vesz igénybe, azt azért vagyok úgy, hogy akkor megcsinálom. Meg úgy érdekel is. Mindegy, gyorsabban fejlődjünk. It's nice to be free again. Thanks, Tin Man. Hey, did Briggs tip you off that I might be here? Officer Briggs? Yeah, he's my police go-to guy. Officer Briggs is missing. Missing? Shit. May our city have mercy on him. Vársunk kegyelmezzen a Briggsnek. Briggs nyomozó. Honnan ismered How do Briggs-t? you know Officer Briggs? We go back a long Hosszú utat tettünk, segítőkezet nyújtottam neki. Ja nem, nyújtott nekem. Akkor a mélypontra kerültem, és azóta is az adós vagyok. Ja, még bemutatta egy családjának is. Honnan ismered Briggs-et? Mit szólnál, ha csatlakoznál a hadsereghez? You seem Csapathoz? proficient in undertaking police tasks. Ever thought of making a living out of it? Azt nem tudom, hogy sikerült lefordítani. One thing you should know about me. I love cops, you know, law enforcement, laws, all of that. I think those are great ideas. But so is Nuke. And when I need it, I tend to forget about the other stuff. So, you know what they say. You can only serve one master. Szóval ő ilyen nyugfüggő ez a fickó, aha. Do you think Briggs is in trouble? I really don't know. Last time I saw him, he was going to check a case of missing bodies. Sounded like a bogus lead, so I didn't press him. Funny enough. He always tells me to be careful when getting info. But the truth is, I'm not the one running around gangsters' paradise dressed in blue. Oké, mehetünk. Need to go. Duty awaits. About that, I've got a favor to ask. I know that Briggs is missing, but I've got something that belongs to him. He must have misplaced it the last time he visited my crib, and it's kind of weighing me down. What is it? It's his wristwatch. Now, Karúra. I feel bad holding on to it. Could you please give it back to his family? This is stolen property, and you expect me to return it? Gee, that sounds bad when you say it like that, but still, you shouldn't let me hold on to expensive things. That's how I ended up in this situation in the first place.
I will make sure they receive it from the repentant thief. Oh boy, you're a tough negotiator. But surely you don't mean now. I gotta chillax after all this. Oké, találkozunk ott I have később. more urgent matters on hand. Meet me later at Briggs' place. Yeah, you gotta save the city. That's fine by me. I'll see you later. Megcsináljuk a maradék büntetés kiosztást, azt akkor ott találkozok vele. Nézzük csak, azt mondja, hogy képességpontom egyelőre nincs, ha jól látom, és akkor a szolgálunk és védünk. Azt gyors megcsináljuk. Még 3 ilyen cédulát kell kiosszak. Milyen csendes az utca, mi? Oké, itt van egy autó. Még folyik belőle hűtővíz, hogy mi ez? Szabálysértés, veszélyes olajkiömlés. One that likes swimming in oil surely must be swimming in money. Hoppá! És akkor itt van még 2 darab autó. Help! Help! This rascal was trying to steal my cart. Look what Szélesebb he's polgári done! zaklatás. Have I just wrecked your life savings? Tough shit, stinker. Hoppácska, itt igazságot kéne tenni. Antisocial behavior towards a fellow citizen can be classified as a crime. Lesson for the future: to save yourself the trouble. Clean up on the double. You can't do it. I was only messing. I could have just picked it all up. Hey, you tell him, robot man! What a fucking joke! Hát nem hülyeskedünk olyannal, hogy más bántunk, haver. Mert ezt befizeted a 100-ast. Jó vicc volt, $100 került. Semmi baj nincs vele. Találtunk nyúkot. Szemetelünk? Mit dobálsz te ide bele a konzervdobozt? Engedély nélküli szemétlerakás. Ezt azonnal What was I supposed to megbüntetem. do? I've missed the garbage collection and we had fish on Friday. You have no idea how much it reeks. Oké, akkor ha volt arra pénzed, You violated the law. Oh, man. So I pay the city for not removing my garbage and now I have to pay for removing it myself? That's ridiculous. The moral is, stay away from fishy activity. ilyenre se szeretem egyébként az ilyet, fú. Én hogyha annak idején ettem McDonald'sba is valamit, amit McDrive-ból hoztam el, én hazáig mindig elhoztam a szemetet. Én nem volt olyan, hogy sokan azt látom egyébként, hogy az autóból kidobálják a szemetet, halljátok? Nagyon durva. Én mindig szemetestől szemetesig. Engem valahogy irritál egyébként az, hogyha valaki szemetel. Nem tudom ti, hogy vagytok vele. Na, mehetünk tovább. Itt mi történt? He's my favorite TV star. Thanks to you, Kurt's finally had a reason to watch something other than the fast food channel. Csak kötelességemet teljesítettem.
Jelentben még jobban vagyok, televíziós szeret I was túlozni. merely doing my duty. That kind of hostile situation is not the only thing I can resolve. Can you tell me what happened here? Nasty murder. The victim is a Okosan, white nem szeretem, többieknek female, meg tilosja. mid-20s, identified as Casey Carmel. Had a history of petty crime and prostitution, but believe it or not, that's her real name. Any leads? The case is closed. OCP won't spend a single dime on the murder of a prostitute. Cost optimization. Fancy name for we don't give a shit about poor people. So if you were to look around the crime scene, you would potentially be exposing OCP to extra costs. If you want to do that, be our guest. Ocipit. Micsoda, mit gondolsz a gyilkosságról? Az hajléktalan benne van. Is that homeless man considered a suspect? Now we know the guy. You can rule him out. The Kizárhatjuk, guy's a loon, ismerik. a mental patient. He thinks that aliens dumped the body here. Talk to him if you want. Just prepare to hear a tall tale about green people. Zöld emberekről mesél, hát ilyen van. Nyomott korában üveget dobtak ki az előttem lévő kocsiból, azt a topjoyos kis vackot. Kedvem lett volna meglökni hátulról a hülye istenbarmát. Csak az a baj, azért meg még téged büntetnek meg. Tudsz nyújtózkodni büdzsében, akkor egy 6700 XT vagy egy 7100 XT nagyon sokáig ki fog szolgálni, illetve 6700 XT-k vannak sok garival is. Hardware Pro 100k körül. Hát az a lényeg, hogy mindenképpen nézzen róla teszteket, mert csak úgy szabad venni bármit is. Meg ugye az a lényeg, hogy hiába vesz egy nagy kártyát, hogyha a processzor nem hajtja ki. Nézze meg azt a Google-ba, amit mondtam, hogy a bottleneck kalkulátor. Szia, Tutya, jó reggelt kívánok! Szia! Do you have any thoughts about that murder? I bet the girl was killed somewhere else, and the body was only dumped here. We got the tire tracks, drag marks. We find a car that matches, we'll find our perp. Yeah, I guess the perp had his hands covered in some green-blue guacamole-ish goo. The body's covered in it. Why does it always come back to food with you? Anyway, we need to do a proper analysis. Azt mondja, a kerékpározás közben előszeretettel szoktam visszadobálni a kiesett dolgokat az autóba. Az is egy megoldás, igen. Hát az a baj, butámber tanítani kell, és hát nyilván az okos embernek kell tanítani. Szia, Ed, hello! Most Budapesten 30 plusz évig egy Vas megyei kis faluban éltem, a faluban is sok a köztéri szemetes, szóval nekem nem mondja senki, hogy ha ki akarja dobni a szemetét, akkor nem talál rá. Így van, látod, ez a logikus gondolkodás, hogy megvan oldva. Aki tényleg szemetel, az nagyon primitív. Egyébként Vas megyében éltél? A rokonságomnak egy része ott él Vas megyébe. By the way. No fene azt mondja. Vas megye szép hely. Meg hát ott van a határvidék. 1400 ki fogja pörgetni, a Max Grafon játszik, nekem az 5600 is kibírja hajtani a 7900 XTX-et. Jaj, csak én ezt annyira nem vágom ezeket. 3400 a botlenek elvileg. 3400, hát az nem tudom egyébként, hogy hol csúszik ki. Azt mondja, az OCP túlságosan aggódik a költségek miatt. Tell me about it. I didn't join the force to pick up dead bodies off the street. Yeah, but what can we do? I will look around. We must bring the murderer to justice. Ez egy plusz feladat volt amúgy? Casey Carmelt kiölte meg, mindjárt megnézem, várjatok, célok. És aha, ez egy plusz feladat, nagyon menő. Megvizsgáljuk a tett helyszínt akkor. Itt a csaj. Robocop Vision. Aktuál Robocop látást mesélne, hogy kiemelje jelenségeket és fontos tárgyakat a környezetedben. Szkenneljük csak le. Somebody dumped her a few feet from here. The blood traces on the ground indicate she was földön arra dragged. utalnak, hogy elhurcolták. Nézzük meg szegényt. Ott vannak kéznyomok. Azonosítatlan olaj alapú anyag. No idea what it might be,
but there is more of it around. Mit találunk még? Még kell, hogy legyen itt valami nyom, srácok, nem találom. Ott van valami. Nasty wound. Looks Tompa like she was fejsérülés, hit with a halálos. blunt object, possibly a hammer. Szia Laci! Arcascendenthez az upgrade. Arcascendenthez. Hát de nem feltétlen kell maxon játszani a gémet. Meg hát az Arcascendent azért még kell majd azért patchelgetni, mert elég durva gépigénye van. Azt mondjuk hozzáteszem, hogy nagyon nagy a pálya, szóval valahol érthető. Itt a másik cipője egy Choice-nak. Let's try to find other clues. Acél kemény cső, ügy szempontjából irreleváns, nem ezzel csapták fejbe a Choice-it. Nézzük, mit találunk még itt. Kiömlött szemét, az ügy szempontjából irreleváns, jelenleg lovon játszok. Fogják ám még azt patchelni majd, srácok. Az Unreal Engine 5-ben nagyon sok lehetőség van. Az meg majd a fejlesztőtől függ, hogy mennyire használják ki, ugye? Custom extended wheelbase. Have you seen a vehicle like this around? Nah. Egyedi autó. But that narrows it down significantly. Good catch, Roy. Kikérdezzük a szemtanút. I can help you find the guy who dumped the body here. I saw him, but you must accept the truth. Milyen igazságot? Mondd el. It's as simple as it gets. Aliens did it. Idegenek. Milyen idegenek? I've been investigating them for years. They send rats to spy on me. They don't want me to show you this list. It's a list of aliens living in Detroit. All 37,617 of them. The murderer included. De Laci, az a durva, hogy meg lovon is szép lett az Ascended, nem? Mert én nézegettem róla a streameket, és hát azért I've got a guy with a van that matches your description. I don't know his ID, but I know where you can find him. A film set near the courthouse. They're shooting a TV commercial that's run by aliens, so it all makes sense. Casey must have discovered something there, and they got her. That must have been what's happened. Mesélj az idegenekről. Why do you think that aliens are involved? I saw the guy who dumped the body here. I saw his skin. It was green and glowing like those toy dinosaurs that children play with, and years later develop serious diseases from. Zöld volt a bőre. Mesélforgatásról. Aliens run the set? Who do you think runs the advertising business? They're stuffing commercials with subliminal messages. They use additional film frames with commands to make us obey. Don't you know what happens to those who watch TV? Ugye? Én mindig mondom, ne nézzetek tévét. És itt van, tessék, megmondja ő is. What is the purpose of your list? It's my tool to spread the truth. I update it every month and add it to my newsletter. Az én közvetítésemben nincsenek rejtett képkockák, hogy befolyásoljalak benneteket. You'll find out some stuff that you wouldn't see on TV. Like what? Take the moon landing, for example. Didn't happen. Why? Because the moon doesn't exist. First time hearing about it? That's why you need my newsletter. Okay. I will verify your statement. Nevertheless, I recommend you consult a psychiatrist. Nálam maximum olyan befolyásolás, hogy megvegyél egy játékot, vagy ne. Now, the set. Oké, mehetünk is. Szeretsz hozzáférést a filmforgatáshoz, megyünk át oda. Itt már más nincs elvileg. Ezt egy gyilkossági nyomozást felgöngyölítem.
Egész jól lett ez a lumenes fényvisszaverődés, meg tükröződés. Erre szoktam mondani, hogy nem feltétlen van szükség az RTX-re, hogyha igényesen meg tudják csinálni a lument. Persze nem rossz az RTX, csak hát nyilván drága. RTX, bocsánat, az RT, mint Ray Tracing. Hey, I'll earn less if you hang around here. What is happening here? They're shooting a TV commercial for Sunblock 5000. Night does not seem an appropriate time for such practice. Yeah, they ran into some problems, and it's running later than expected. Gyanús a fickó. We're staying here until we finish, or you're doing it without me. Jerry, don't you think you're being unreasonable? You better find us another understudy so we can get this over with. Let him in. We don't want to hinder the work of law enforcement. Engedjél be! Szerencséd. I have reason to believe that someone from your crew is involved in a crime. We found a green-blue substance like your sunblock at the crime scene. The suspect was driving a van with a custom extended wheelbase. We use a lot of different vans, but I wouldn't know if they're the type you're looking for. In that case, I would like to look around. Actually, you could be of some use to me, too. I have a problem here, and its name is Jerry. Jerry. Jenkins. I need a reason to cancel his contract, and I think you could find one for me. That does not sound like a task of a police officer. But it could be, though. I'm sure he's guilty of something. Bűnös valamiben, csak ki kell deríteni, mi az. Aha, I can give you access to anything without a warrant. Bármihez hozzáférhetünk. Megadta az engedélyt. Felvettük. Javaslata büntető jellegű, bűnösök fizetni fognak, az igazságot keresem. I only carry out the request of justice. I believe that. Dig deep. I bet Mr. Big Shot doesn't have a clear conscience. Start with the computer. There's a list of vehicles allowed to park on set there, but look for something on Jenkins too. Na, nézzük át a területet. Itt az anyag. Főszereplő megfelelő gyanúsított személy leírásának, ugye, hogy be van kenve ilyen anyaggal. Nézzük csak, ővel még nem beszélek először, még itt körülnézünk. Itt vannak a keréknyomok és a tengelytáv megegyezik, ugye ez az, ami elhagyta a büntet helyszínét. Tehát a furgon. Itt az anyag, naptej, az anyag megegyezik az áldozat testén talált anyaggal, így van. Hát itt valaki nagyon rá fog cseszni. Valaki megölt egy nőt. Mit találunk még? Nézzük csak, itt vannak valami e-mail cuccok, ne aggódj, tesz, mindent elintézek, de tudnod kell, hogy a stáb fél az éjszakai munkától, talán több testőrt kellene felszereznünk. Ez micsoda? Plusz egy további furgon a csapaton kívül. Itt van-e? Gyanús üzenet található. Tereza, sajnálata hallom, hogy nehézségbe ütköztél a Jerryvel való munkában, kérlek bocsáss meg neki, rossz kedve van, tudod milyen érzékeny, művész, szerencsére elég régóta vagyok az ügynöke, ahhoz, hogy tudjam, mi segít. Egy kedves, szép lány társasága, ne aggódjon, mindent én magam fogok elintézni, csak írja ezt az ügyfél számlájára. Hát én nem vagyok benne biztos egyébként, hogy ez volt a bűnös. A fickó. Előfordult, hogy a nő csinálta, hogy eltávolítsa a fickót a forgatásról. Simán el tudom képzelni, mindjárt kiderül. Oké, talán más nyomunk nincs.
Megkérdezzük a Jerry Jenkins-t először. The evidence I have gathered shows that you are connected to the investigation that I am conducting. So what? Önt beborította a naptáj. The perpetrator was someone with skin that seemed to be covered with sunblock. I saw the storyboard. You fit the description. Nice try, but I won't even touch that toxic goo. I've got it in the contract. I use body doubles for all the shots where I'm supposedly covered with it. Wait, that bitch sent you after me, didn't she? She's looking for a way to screw me over and hide her incompetence. You want to investigate something, then ask her about the guy she hired as the understudy. His face looks like a walking mugshot. On top of that, I bet he's the one who stole my ring. See what she has to say about him, pal. Ott is van, mondtam én. Mondtam én, akkor itt a csaj lesz a ludas. I spoke with Jenkins. He mentioned that you hired a criminal. This individual may be the perpetrator I am looking for. You mean the understudy? Did Jenkins tell you that I hired him? He was the one who recommended him for the job. Ő ajánlotta őt, na várjál, most akkor mi van? Miért veszed fel a beugrót? Why did you hire the understudy? Jenkins' contract says he will not use sunblock, and none of the professional understudies wanted to do it either. They all say it's toxic. So I had no choice. Jenkins brought a guy and said he could do the job. Ah, hol van most ez a beugró? Where is the understudy now? I have no idea. And that's the whole point. We can't keep shooting because he's disappeared. I hope the guy's in the hospital or worse, because if he's not, I'll kill him myself. It's a joke, of course. You understand jokes, don't you? Ellenőrzöm a felvételeket. Show me the footage. Nézzük. Check the camera footage. Oké, és hol van a kamera? Itt van-e? Megvan. Who are you, pal? Your agent sent me. Special services. Pussies, man. I've got a place. Ki ez a bohóc? Of course, Mr. Jenkins, I'll take... Take it and get lost. The smell of hard-boiled eggs mixing with this green shit makes me want to puke. Looking at your face doesn't help either. Nem, itt ez meg van vágva, ez a videó, az nem jó. You mentioned something about special services. Only the best in Detroit. I find that hard to believe. I've got just the girl for you. Her name's Casey. She's... No names. Casey. Roboteker bele, oké. Akkor mégiscsak ez a faszkalap a bűnös. Nekem mindenki gyanús, még a takarítónő is. Your understudy offered you the services of a prostitute. She was likely the prostitute who was killed. People offer me things all the time, but that doesn't mean I accept every one of them. Információ visszatartás bűncselekmény. Veszély. Withholding information about illegal activity is also a crime. Ha! If that's the case, I wouldn't be the only criminal in this goddamn business. You know what? Now that I think about it, why shouldn't I help the law enforcement of this here beautiful city? Where can I find the understudy? He works at a gas station nearby. But I don't think that's his main source of income. I am not done with you yet. Do not leave the city. Ezt nagyképp, mint a hót, ezt lecsukom, le fogjuk csukni. Nem fogsz több filmet forgatni, te nyavajás. Na, menjünk a benzinkútra, azt ráncigáljuk elő azt a beugrót. Dublőrt, vagy nem tudom ki ez. Azzal a remek hangjával.